Sziasztok! Képzeljétek el, most már hazaköltöztünk Magyarországra, és gondoltam, ezt itt tudatom veletek, illetve egy kis ízelítőt adok a szobánkról, ugyanis a szobánk az már így 95%-ban elkészült, azért még lesznek díszek meg ilyesmi, de a bútorok már elkészültek vele, és amit még szeretnék veletek megosztani, azt, hogy képzeljétek el, lett egy cicánk. Vettünk egy cicát a férjemmel, ő egy eredeti fajta tiszta csincsilla perzsa cica, és biztosan halljátok a videóban, hogy itt csilingel a telefonom alatt, és mindjárt szét fogja rágni a telefonomnak a töltőjét, aminek annyira nem fogok örülni. Igaz, Maxi? És gondoltam, hogy... és egy picit megmutatom nektek. Jó, itt van! Hát fel is mászott az elembe rögtön, de majd készíteni fogok róla egy külön videót, amiben bemutatom nektek, és egy picit mesélek a történetéről, mert ez nem olyan egyszerű történet, hogy én elképzeltem, hogy most lesz egy macskám, ugyanis úgy gondoltam, hogy majd csak májusban szeretnék, de így alakult, és erről egy picit így gondolom, hogy érdekeltiteket, akkor mesélek nektek, és vele majd lesz egy kis tervem is a jövőben, ezzel a cicával kapcsolatosan, ugyanis gyönyörű, szép, és mindjárt vissza fog jönni. Igen, itt van. Szia. Nagyon kedves, nagyon bújó kis cica. De és majd akkor mesélek róla nektek, és majd bemutatom nektek őt bővebben, és majd mesélek az egész macskás élettörténetemről, hogy én hogy viszonyulok a macskákhoz, és az én életemben mennyire fontosak. De most ennyi lett volna egy ilyen kis beköszönős videó. Sziasztok!